Egy versenyző, akinek mindegy, milyen autóba ültetik, mindenhol gyors. Legyen az túraautó, formaautó, rally, vagy éppen drift, ő minden körülmények között tette már a névügyét. Precíz, kíméletlen, professzionális pilóta, aki azonban a sikerek ellenére is ember tudott maradni. Idén pedig új kihívásra vágta a fejszét, és az Egyesült Államok ovályain próbálja megvetni a lábát. Ő a csodaember. SVG! Új-Zélandon kezdjük utazásunkat, méghozzá egy olyan versenypályán, ahol sajnos 2 éve már nem hallani a versenyautók hangjait. A 90-es években viszont annál inkább benzingőzben úszott a Pukekohe Park. Egy oaklandi kisfiú pedig minden évben az édesapjával eljött ide, hogy együtt nézzék, ahogy nagy kedvencük, a Supercars bajnok Greg Murphy zsinórban 3 évben is nyerni tudott. Murphy sikerein felbuzdulva Gisbergen alapvetően eléggé későn kezdte el versenyzői karrierjét, de miután 2004-ben győzött az új-zélandi Formula 4 bajnokságban, elnyerte a Sabre Motorsport és a Speed Sport magazin által fiatal tehetségeknek kiosztott ösztöndíjat, innen pedig egyenes út vezetett a sikerek és egyben Ausztrália felé. A Supercarsban 2007-ben mutatkozott be, amikor is egy félszezon futott a Team Kiwi Racing színeiben. Ezután 5 év következett a Stone Brothers Racing-gel, akiknél teljesen beleszokott a bajnokság közegébe. 2011-ben Új-Zélandon hazai pályán Hamilton városának utcáin szerezte meg az első győzelmét, és bár a bajnoki címért még nem tudott harcban lenni, de abszolút az élmezőny tagjává nőtte ki magát. A Fordos tanuló évek azonban sok hibát is magukkal vontak, Gisbergen nem egyszer komoly negatív kritikákat kapott, miszerint nem versenyez tisztán és túlságosan sokat kockáztat bizonyos helyzetekben. Az egyébként meglehetősen szerény természetű Giszt azonban ezek a leszóló hangok nem tántorították el. A közönség nagy része ráadásul kedvelte a látványos vezetése miatt, főleg a győzelmek utáni driftelések és gumiégetések azok, amikkel belopta magát a rajongók szívébe. Shane-nek egyébként védjegyévé vált ez a fajta győzelmi burnoutozás, ráadásul hazájában különböző drift versenyeken is előszeretettel vett részt. ...2013-ban vezették be a Car of the Future elnevezésű második generációs Supercars autókat, az új-zélandi pedig márkát és csapatot is váltott. Immáron a Holdennel indult egy viszonylag friss alakulat a Tekno Autosport volánjánál. Nem voltak ezek egyszerű szezonok, de SVG szépen helytált, főleg 2014-ben ment nagyot, amikor is évvégén a második helyen zárt, valamint különleges emlékként nyerni tudott a Pukekohe Parkban, ahol ugyebár annó az egész elkezdődött. Az ütközések és botrányos megmozdulások azonban ezúttal sem kerülték előtt, sőt, szerzett magának egy nyílt rivális a pályán, David Reynolds személyében. A 2015-ös Phillip Islandi egyik versenyén akadtak össze, és forgatta az ausztrált ki az új-zélandi. Reynolds ezek után szóba sem kívánt állni Gisbergennel, konkrétan úgy fogalmazott: "Oh, he's dead to me, bro. He's dead to me. Dead to me." Reynolds ezzel egy bajnoki küzdelemből esett ki, kettejük kapcsolata pedig finoman szólva sem mélyült el azóta sem, még jó párszor találkoztak a pályán. Ekkor Tyle kezdett el egyre jobban nyitni a GT3-as Endurance versenyek irányába is, például a Bathursti 12 óráson is többször indult, és McLarenjével itt is hajmeresztő pillanatokat produkált. 2016.
amikor is előrelépett, az egyik élcsapat a Triple Eight versenyzőjévé csapattársá vált az akkori 6-szoros bajnok Jamie Whincup-pal. Egy csatákkal és kemény ütközetekkel teli évvégén pedig legyőzte az ausztrált, és megszerezte első Supercars bajnoki címét a szezonzárón Sydneyben. Ez az év azonban nem csak erről marad emlékezetes Gisbergen számára, hanem arról is, hogy korábbi csapatával, a Tekno Autosporttal megnyerte a Bathurst 12 órás endurance versenyt, ezzel pedig Ausztrália legnagyobb versenyek trófeáját is a kezében tarthatta. Bár a következő éveben is az élmezőnytagjaként sok versenyt meg tudott nyerni, azonban ekkor a Supercars honfitársáról és jó barátjáról, Scott McLaughlin-ról szólt. Közöttük is komoly rivalizálás alakult ki, 18-ban például az utolsó versenyig harcoltak egymással a bajnoki címért. Azonban ez a párbaj a végletekig sportszerűen zajlott, amire a legjobb példa a 19-es Surfers Paradise-i McLaughlin-féle baleset. A forros nagyot bukott, és felborulva állt meg, a mezőnyből pedig egyedül Gisbergen parkolt le, és szaladt oda a honfitársához, hogy segítsen neki kiszállni az összetört autóból. Kettejük barátsága a mai napig töretlen, és Scotty is erősen szerepet játszott, hogy Gizi épp az USA-ban versenyez. De ne ugorjunk ekkorát előre, hiszen 2020 végével, ahogy McLaughlin távozott a Supercarsból, megnyílt a kapu Shane számára, aki nyert a lehetőséggel. A 2021-es év a rekordok megdöntéséről szólt, SVG elsőprő fölényel húzta be a bajnoki címet. Legkiemelkedőbb teljesítménye ebből az évből egyértelműen a Sandownban aratott győzelme. A futam előtt 2 héttel ugyanis egy kerékpár balesetet szenvedett, amelyben eltörte a kulcscsontját, és az indulása is kérdésessé vált. Gisbergen azonban a fájdalmai ellenére is rajthoz állt, és kőkemény előzéseket bemutatva sérülten is nyert, megkapva utána a Csoda ember becenevet. 2 Supercars verseny között pedig beugrott egy BMW M4-es olánja mögé, és csapatával megnyerte a Bathursti 6 órás GT4-es futamot, emellett pedig a Forma autós gyökerekhez is visszatért. Indult ugyanis a Toyota Racing Series nagy futamán, az új-zélandi Grand Prix-n Hampton Downs-ban. A rajt előtt azonban gondok akadtak a kuplungjával, így csak a box utcában tudott a mezőny után eredni. A végeredmény pedig, hogy még így is leiskolázta a mezőnyt és megnyerte a legendás viadalt, megmutatva, Open Wheel autóval is simán tud nyerni. 2022-ben még az előző évét is túlszárnyalta a Supercarsban, olyan szinten dominánsan nyerte meg a harmadik címét, hogy ilyenre még Whincup sem volt korábban képes. Ráadásul a 7-szeres bajnok visszavonulását követően kapott maga mellé egy fiatal újon csapattársat, ezzel pedig Brock Feeney egyfajta tanítójává vált. Ebben az évben rendeztek utolsó alkalommal versenyt a Pukekohe Parkban. Gisbergen áldás csatra hívott Cameron Waters a győzelemért, ebből a harcból pedig ő jött ki győztesen. Elmondása szerint ez volt karrierje csúcspontja. Az utolsó győztessé vált azon a pályán, ahol magával ragadta a versenyzés világa, és ráadásul pont a példaképe Greg Murphy készített vele interjút a leintést követően. Talán tényleg ezt hívják úgy, hogy tökéletes révbeérés. A nagy sikerek után azonban egyre jobban érződött rajta, hogy már nem nyújt számára kellő kihívás ez a bajnokság. Mutatta ezt, hogy közben belekóstolt a rally világába, ami szintén nem állt tőle távol, hiszen édesapja Robert is rally versenyző volt. Tavaly nyáron pedig egy újabb, izgalmas kalandba fogott. Júliusban rendezték ugyanis a NASCAR történetének első UCI versenyét Chicagóban. Ezek a fajta körülmények pedig tökéletes helyszínként szolgáltak Gisnek, hogy kipróbálja magát az amerikai szériában. A nemzetközi sztárversenyzők bevonzására létrehozott Project 91 keretében indult az esős körülmények között. Az izgalmas versenyen pedig egyből letette a névjegyét, hiszen debütáló futamán nyerni tudott, az amerikai közönség pedig egyből megjegyezte a nevét. Erre a váratlan és kiemelkedő győzelemre mindenki felkapta a fejét, több csapat is megkereste az új-zélandit egy esetleges jövő évi szerződéssel. Gisbergen pedig rövid tanácskozást követően úgy döntött, hogy belevág 2024-től az új kalandba.
Ebben az is közre játszhatott, hogy 23-ban a harmadik generációs autókat is bevezették a Supercarsban, Shane pedig többször is hangot adott ezzel kapcsolatos nem tetszésének. Úgy fogalmazott, hogy ez a bajnokság egyre inkább a gumik spórolásáról szól, nem az igazi versenyzésről, emellett szerinte az új autókat vezetni sem olyan élvezetes már, mint a korábbiakat. Ettől függetlenül azért búcsúzásképpen tavaly megnyerte a Bathursti Supercars versenyt Richie Stanoway-jel, mondhatni a létező legjobb helyen aratta az utolsó győzelmét. A csapata Whincup-al a csapatfőnöki poszton pozitívan reagálta le Gizzy távozását. Shane amúgy csak méltatni tudta a Triple H-et, korábbi csapatainál mindig meg akarták őt változtatni, de itt végre elfogadták olyannak, amilyen, a szűkszavú, zárkózott formájával együtt, és végre önmagát tudta adni. Sőt, magánéletében a szerelmét is a csapata által találta meg, hiszen párja, Jessica, a Triple H korábbi tulajdonosának, Roland Dane-nek a lánya. Elmondása szerint a Red Bullos csapat még az általa utált PR és média eseményeket is valamennyire megszerettette vele. A Supercars Raikkonenje egyébként is rövid, de velős válaszairól híres, így amikor megkérdezték tőle februárban, hogy mit vár az első NASCAR szezonjától, csak annyit válaszolt: Lots of left turns. Az új-zélandinak persze nem lesz egyszerű dolga, az ovál versenyzés egy nagyon más műfaj ahhoz képest, ahol eddig versenyzett. De ha létezik valaki, aki képes gyorsan alkalmazkodni, és bármilyen autóra rá tud érezni, akkor az ő. Kivételes tehetség, és pont ezért az egyik kedvenc versenyzőm, amióta 10 éve követem a pályafutását, mert ilyen sokoldalú és különböző műfajokban sikeres pilótából nincsen sok. Olyanból meg pláne nem, aki ráadásul egy szimpatikus egyéniség is emellett. Egyelőre tehát az USA-ban próbálja tovább növelni a kialakulóban lévő népszerűségét, az Xfinity bajnokságban néhány hete már szerzett is Atlantában egy harmadik helyet. Korábban beszélt róla, hogy a Nürburgring 24 órás is szeretné egyszer megnyerni, így talán itt Európában is megfordul majd a közeljövőben. Aztán ki tudja, lehet egy napon még a Supercarsban is viszont láthatjuk. 34 évesen még bőven vannak előtte lehetőségek. Nekem pedig, mondjon bárki bármit, ő marad a nagy mestere az Ausztrál szériának.